Reggel 6-kor találkoztunk. A busz jólnak ígérkezett. A második sorba ültettek minket, ez piros pont az utazási irodának. Az ülés kellemes, légkondi működött. Indulunk. Rövid városnézés és pihenő Nagyváradon. A kanonoksort, a püspöki palotát, a templomot, emeletén egy kis múzeumot, és ott persze Szent László hermáját néztük meg. Erdély fővárosában, Kolozsváron is megálltunk. A városnézés a főtéren Mátyás király lovasszobrával és szülőházával kezdődött, a Szent Mihály templom és a tér megtekintésével végződött. Mindössze annyi szabadidőnk volt, hogy egy kitűnő olasz presszó kávét ihattam. Egy rövid lábkiegyenesítés után belső Erdélyen keltünk át. Este 8 körül értük el Székelyföldet, és értünk Székelyszentélekre. A becsali fogadóban mosolygós magyarok erős pálinkával és fánkkal fogadtak. Bográcsban főtt csülkös krumplis vacsorával, kemencében sült kenyérrel traktáltak minket, melyre a kertben terítettek. 600 lakosú a település, de a csomagok miatt kocsival vittek bennünket a házakhoz. Tisztaság és csend. Az utcák annyira kövesek, hogy még gyalog is járhatatlanok, hát még kocsival. Zsibongó fejjel estünk ágyba. Reggeli után a 900 méter magas Hargita fennsíkon a Csíki medencébe vezetett utunk. Fenyőerdő mindenfelé. Csíkzsomjon mindössze 1 órás a pihenés. Megnézzük Babba Máriát, kávézunk, és megyünk tovább. Ismét hosszú órák a buszon. A Gyimesi szoros felé buszoztunk, ahol a következő állomás Gyimesbükk. A határ előtt egy kis panziót néztünk meg, ez egyben emlékpark az 1000 éves magyar határon. Gazdája és létrehozója az a Deáki András tanár úr,
akinek kezdeményezésére indult el az egykori határon álló vasúti őrház megvásárlása és felújítása. A panzió területén Sebő Ödönnek, a hűséges, kitartó huszárnak szobrot is állítatott. Innen már csak 500 méter az 1000 éves határ. A bakterházban kis múzeumot nézhettünk meg. Meredek lépcső vitt fel a hajdani Rákóczi vár romjaihoz. Lenyűgöző a kilátás. A völgy másik oldalán a tanár úr egy kopjafa sort állítatott, melyek a szeretet, béke, hit, haza gondolat világát elevenítik fel a tájban gyönyörködő turistákban. Háborús emlékhely, kis kápolna még a látnivaló. Lelkileg megrendítő az a tény, hogy itt lehetünk. A történelmi 1000 éves Magyarország határán. Itt is magyarok élnek, és most tengődnek a román tengerben. Torokszorító érzés. Úgy kell, hogy te is értsd, nem indultál hiába. Az a hely, ahol élsz, világnak világa. Tovább zötyögtünk. A Tatros folyón átkelve Moldvába értünk. Itt a Szeret völgyében utaztunk az Al-Duna híres központi kikötővárosába, Galacra. Katamarán komppal átkeltünk a kilométer szélesen hömpölygő Dunán, majd a dobrudzsai oldalon utaztunk tovább a delta fővárosába, Tulceára. Szállás 3 csillagos hotelben, mely meglepően előkelő, tiszta. Késői vacsora, utána séta a Dunakorzón. Szobánk ablakából ragyogó a kilátás. A látványt azonban beárnyékolta az ócska tömbházak sora. Késő délután még felsétáltunk egy román emlékműhöz a dombtetőre, majd söröztünk.
A délelőtt folyamán egy kisebb hajóra szálltunk. A személyzet kedves, köszön. A 6 órásra tervezett hajókiránduláson bebarangoltuk a delta felső vidékén a szulinai és a kiliai ágak közötti páratlan vízivilágot. A hajókirándulás csendes, nyugodt. Meglepődve nyújtogattuk nyakunkat a megannyi felreppenő gólya kócsak láttán. Az egyre keskenyedő csatornákban mind közelebb és közelebb került a természet. A Duna-delta délnyugaton a Dobrudzsai fennsíkkal határos, északon a román-ukrán határt képezi, keleten a Fekete-tengerbe torkollik. 2500 évvel ezelőtt Hérodotosz szerint a Dunának 7 ága volt. A tulajdonképpeni Duna-delta mintegy 8-10 ezer éves, és a Duna által hozott hordalék lerakódásával alakult ki. A hordalék következtében a Duna-delta területe évente körülbelül 40 négyzetkilométernyit növekedik. A Duna mielőtt elérni a Fekete-tengert 2857 kilométert tesz meg. A legnagyobb ága az északi Csilia ág, 116 km hosszú, a vízhozam 60%-át szállítja. Középen helyezkedik el a Szulina ág, 63 km hosszan, és a víz 18%-át szállítja. Délre pedig a Szentgyörgy ágat találjuk, a maga 70 kilométeres hosszával. E 3 ág között számtalan mellékág, csatorna, láp, nádas, homokdűne és erdő alkotja a növény- és állatvilágban gazdag területet. A főágak között húzódó csatorna és vízi úthálózat olyan szövevényes labirintust alkot, amelyet a delta őslakosai sem ismernek teljesen. Megkapó látványossággal szolgálhat a madarak és halak népes serege mellett megfigyelhető teknősök, siklók, békák, rágcsálók, kisragadozók megannyi fajából álló életközössége. Itt él Európa legnagyobb pelikán kolóniája, itt található Európa talán legnagyobb madárparadicsoma, és a világ legnagyobb összefüggő nádtengere, a maga 2700 négyzetkilométerével. A Bolond tóig tartott a hajóút. Ez egy nádassal körbezárt, vízitőkkel benőtt, úszó szigetekkel tarkított, 1000 és 1000 madárral lakott terület. Itt megállt a hajó, s míg csodáltuk a vidéket, a fedélzeten helyi halspecialitásokat kaptunk ebédre. A legkülönbözőbb módokon elkészített ízletes fajtákat ettünk. A menüsor végén mézédes görögdinnyét és finom vörösbort.
A mai nap reggelén szárnyas hajóra szálltunk, és a Duna szulinai ágán 2 óra alatt értünk le a torkolatig, Szulináig. Ezt a várost csak vízen lehet megközelíteni. Egy öreg, kb. 40 éves rozsdás teknőn, a deltalakók zsivaja közt komótos lassúsággal jutottunk el a torkolatba. Az itt lakók foglalatossága, mezőgazdaság, állattartás, gyümölcstermesztés, halászat és turizmus. A lakosság több nemzetiségű. A moldvaiakon és lipovánokon kívül ukránok, haholok, törökök, örmények, ruszinok és görögök is élnek itt. Megérkezés után 10 személyes csónakokba szálltunk. Kis kitérőt tettünk az egyik pelikán kolóniához. Itt a Duna már lusta és széles, és kőgátak mutatják medrét, melynek másik oldalán már a tenger hullámzik. Katonai csónakjainkkal egyre messzebb és messzebb kerültünk a világító toronytól. Mire felocsottunk, már körös körül csak a tengert láttuk. Ez már a Fekete-tenger. Nagy sebességgel száguldottunk, hatalmas vízpermetet szórva szét. 1,5 órás repesztés után az öböl túlsó oldalán a Fövenyen kötöttünk ki. A Nagyszaba strandon, a tengeri plázson pihentük ki az utazás fáradalmait. Este különjáratú szárnyas hajó fele idő alatt vitt vissza minket Tulceára. A mai nap indulunk hazafelé. Búcsút intve a deltának,
majd Galacnál átkompozva ismét a Szeret völgyében utaztunk. Ezúttal nem a gyimesi, hanem az Ojtozi szoroson keltünk át a Kárpátokon. Rövid városnézés és pihenő Háromszék fővárosában, Kézdivásárhelyen, Gábor Áron szülővárosában. A város pihentető, nyugalmat árasztó főterén sétáltunk, megnéztük a Baba Múzeumot, és tovább buszoztunk. A Kászon vidékén elértük a Nyergestetőt, a több száz darabból álló kopjafa erdőt. Kiszálltunk, s főhajtással köszöntöttük nemzeti emlékhelyünket. Ha messze mész, valahol légy király, ki itt maradt, ne felejtsd el szavát, s az ébredés vöröslő hajnalon azt találsz, ki volt a fájdalom. Ha messze mész, s majd érkezel, te az legyél, aki jól felel, ki felhőket járta, a földre ért, tudta, itt kell halni, és élni hazatért. Légy te a béke, Leereszkedtünk a Csíki-medencébe, átkeltünk a Hargitán, majd ismét Székelyszentélekre érkeztünk. Most kiváló ágyas áfonya pálinkával és bográcsos vacsorával fogadtak. Reggeli után felpillantottunk a Gordon-hegyre, ahol Közép-Európa legnagyobb Krisztus szobra áll, és indultunk haza. Ekkor már kissé utálkozva szálltunk fel a buszra. Udvarhely vidékét elhagyva Marosvásárhelyre utaztunk. Itt ismét nyúlfarknyi városnézés, főtér, kultúrpalota. A kultúrpalota Marosvásárhely főterén álló meghatározó épület, amely 1911 és 13 között épült. Mi nem tudunk betelni szépségével. Már többször láttuk, de újra és újra megcsodáljuk. Az épületet Komor Marcell és Jakab Dezső tervezte. A kultúrpalota a magyaros szecesszió összművészeti törekvéseinek csúcspontja. Az épület gazdag szobor és mozaik dísze elképesztő gazdagságú, nyugodt összhatású. Díszítését Körösfői Krejs Aladár álmodta meg. Az ólomüveg ablakokon magyar mondák jelenetei elevenednek meg. Ezek Róth Miksa tehetségét dicsérik. A tető zsolnai kerámia.
Utazásunk során kivételes helyen jártunk. A Duna-delta a Fekete-tengerrel szokatlan úti cél. Káprázatos élővilága izgalmas élmény volt. Erdély, Csángóföld, az 1000 éves határ látványa megindító és szívet melengető látvány volt.